Sziasztok, én most 3 meccset fogok megtippelni. Horvátország Gána 2-0-ra győz. Modric 2 gólt szerez. 2 gólt szerez. Anglia Panama 4-0 lesz Anglia javára. Kane Mester 4-es lesz. És jön a utolsó meccs. Portugália, Kolumbia 4-0. 4-1 lesz. Luis Diaz szerezi az első gólt, aztán Ronaldo szerezi a Portugálnak. Ronaldo szerez Portugálnak 2-t, aztán João Neves bevág 2-t. Sziasztok!